Sziasztok srácok, én Tancsi vagyok, és beszélgessünk egy kicsit a szerencsekőről. Mi is az a szerencsekő? Ez egy csodálatos tárgy. Remo NPC-nél van egy küldetés, hogy szerencsekővet szeretnétek. Elmagyaráz egyébként, hogy mire jó a szerencsekő, és napi egyszer vetitek fel ezt a küldetést. Egyébként ez fixen 300 darab kristály elpusztítását kéri tőletek. Nagyon egyszerű. Bementek egy pályára, ami a szitetekhez illik, és minden felvetétek a küldetést, leütök 300 darab követ. Jelen esetben ugye nálam a zöld sárkánykő, ez a dolog, ami játszik. 300 kő leütése után megkapjátok ezt a szerencsekövet 1 órára. Nagyon fontos, ez a kő akkor is telik, hogyha nem vagytok online-nak, tehát offline időben is telik. A követ egyébként minden eventes tárgyra vonatkozik. Ez alól jelen esetben egyébként pont kivétel a smaragd event, de a tulipányainkat duplázza szépen. Az 1 óra leteltével a kő automatikusan eltűnik a leltáratokból, a droppotok pedig visszaáll az alapértelmezett mennyiségre.